nem sok helyen dolgoztam, mert helyettesítettem Szigetújfalun, Pestimrén, és akkor megürült egy járás Dunaharasztin, ahol lakunk, és azóta ott vagyok. Nem volt kalandos út. Néha még korábban helyettesítettem, de már ilyeneket nem csinálok. Aztán 10 éve nyugdíjba lehetett menni, tehát akkor szabályosan még igen, lehetett. Tehát akkor 58 éves voltam, vagy 59, és akkor elmentem nyugdíjba, és most csinálom tovább ugyanazt, amit eddig. Tehát tulajdonképpen nyugdíjas vagyok, de mivel egyéni vállalkozásba mentünk át, önként kényszerítem. Nem, hát ez még mondjuk mindig jobb formációja volt, mint a TSZ-esítés, hogy önként kellett belépni a TSZ-re, így adtak, ha úgy tetszik. Nem mindegy, hogy egyéni vállalkozásban dolgozunk, és én így dolgozhatom, mert nincs megkötés. Hát aztán nem tudom, hogy meddig most nagyon erőteljesen gondolkodom. Mindig az van benne, hogy talán abba kéne hagyni, de nincs kedvem abba hagyni. Mert szeretem csinálni, élvezem, nem fáraszt.